Hát igazából nagyon unalmas volt, így röviden tömören elmondva, meg nagyon nehéz. Tehát akkoriban voltam én 7-es, most végeztem a 11-kel, és így 7-es létemre úgy éreztem magamat, mint amikor így 10-be találkoztam a nagy nehézségekkel. Hát én akkor tettem le a ágazati vizsgámat, és igazából így visszagondolva tényleg egy nagyon nehéz időszak volt. Már így nekem is, meg az egész családnak is. De hát lényegében ugye meg annyiszor volt olyan nehézségünk, amit anyával tudtam megoldani, és akkor is nagyon nehezen. Mert annyi dolog volt rajtunk akkor, meg annyira meg kellett felelni az akkori elvártságoknak, hogy nehéz volt tényleg. Tehát erre nincsen más szó, nehéz. Akkoriban mi egy kicsit nagyon alacsony szinten lett ez lerendezve. Ilyen nagyon gyerekesen tudott viselkedni. De hát én még akkoriban éltem ezt a gyerekes életemet, de hát kint játszottam, esetlegesen kutyáimmal, vagy bárki mással, vagy úgy önmagamba. És ezt nagyon kinezték a többiek, elkezdtem abba a pillanatba piszkálódni, és ez így az interneten keresztül még jobban kedvezett nekik, mert történt olyan is, hogy nem az interneten volt gond, hanem szimplán kidobtak a hívásból. Amit nem értek, mert ez főként a Skype-nál volt, azt nem értettem, hogy miért lehetett ilyet bármikor is megcsinálni, meg hogy ez mire volt jó. De hát lényegében örültem volna, hogyha egy kicsivel jobb technikával kezdünk bele ebbe az egészbe, de hát előtt ugye volt ez a maszkba kellett bejárni suliba időszak. És én azt mondom, hogy amennyire nehéz volt megszokni ott a légzést a maszkba, annyival volt sokkal jobb érzés az, hogy bent ülsz egy padban és ott tanulsz, mint hogy otthon szenvedj. Igazából bármikor egy új emberrel megismerkedek, máshogy kell hozzáállni. De hát mikor megismerkedek egy új emberrel, akkor még nem tudom, hogy milyen háttere van, milyen nehézségekkel szenved. És amikor így elkezdünk beszélgetni, akkor így felennyül ez a reszketés, hogy véletlenül sem mondja olyanokat, amiket nem kéne. Néha ebből is szoktam hibázni, de hát emberi dolog hibázni. Én úgy veszem, hogy néha ez így belemegy, de bármikor, hogyha ilyen történik, akkor egyből tudok változtatni, és egy kicsit kellemesebb témával tovább folytatni ezt az egészet. Milyen, amikor nem érzed jól magad? Én akkor is próbálom a legjobbat mutatni magamból, de hát leginkább próbálom ezeket így elhessegetni, és aztán magamba így megbeszélni. Vagy esetlegesen egy olyan emberrel, aki úgymond ismer már annyira, hogy így kijöntsem magamat neki. Én hát igazából próbálom a legjobban magamat nyújtani ilyenkor is. Szakadék felé rohanunk, és így nem látjuk, hogy mi lesz lent, vagy a túloldalt, vagy bármi, hogy átérünk el. De ja. Úgyhogy szerintem igazából elég nagy a baj. Ja. Amikor arra gondolunk, hogy nagy a baj, akkor mi az az egy-két dolog, amire azt mondanád, hogy már ezek a legfontosabb kérdések, amikkel meg kéne küzdeni? Nem is feltétlen kérdésekben látom én a problémát, hanem sem a megelőzésre nem fektetünk energiát, sem, vagy arra egyáltalán nem. A segítségnyújtás az így elég minimális szinten van, vagyis szerintem még nem alakult ki úgy egy olyan segítőrendszer, ami már, hogyha baj van, akkor tudjon segíteni így, és bárkinek elérhető legyen, vagy hogy nagyon-nagyon
nehezen hozzáférhető, vagy nagyon, hogy mondjam, nehéz rájuk találni. Mert tudom, hogy vannak több ilyen csoport, szóval én szerintem szerencsés vagyok, hogy Budapesten élek, és tudok ezekről a csoportokról, meg helyekről, meg tudom, hogy hova kell fordulni ilyenkor. De például akik mondjuk kevésbé szerencsések, és mondjuk nem feltétlenül ilyen körökben mozognak, nekem az ismerőség nagy része hasonlót tanul, szóval én azért tudok ezekről. De akiknek nem, és mondjuk vidékiek, vagy bármi, ők sokkal nehezebben jutnak hozzá ezekhez, és amikor meg már tényleg nagy a baj, akkor meg már tényleg semmi segítség nincsen. Szóval, hogyha kvázi nincsen pénzed magán, akár pszichológushoz, akár pszichiáterhez menni, akkor így meg vagy lőve, és igen. Azt vártam volna, például a töri tanáromtól, vagy bárkitől, hogy erről így beszéljünk, mert hogy ezt kvázi ebben élünk, és ebben fogunk valószínűleg még ki tudja mennyi ideig, de hogy így suliba erről így nulla szó esett, vagy hogy senki nem. Sem az előzményeiről, se semmiről nem. Vagy engem például ott tökre érdekelt volna, hogy ez így mi vezetett ehhez, vagy ilyesmi, mert engem ott így nagyon megviselt ez az egész, hogy így úristen, szomszédos országban háború van, és te jó ég, akkor mi vagyunk a következők, szóval én akkor ott így nagyon bepánikoltam. És senki nem mondott erről így semmit, és igazából az információ hiány volt először az, ami így nagyon megijesztett, hogy csak így hallottuk a legjobb barátom családjától, nyilván az orosz oldalt, hogy ez most így miért, meg hogyan történik, meg nem tudom én, és utána viszont nekünk vannak családi barátaink, akik viszont ukránok, így a magyar határ környékén, és akkor utána viszont tőlük kezdtük el hallani, hogy akkor ők most így visszaköltöznek Pestre, és akkor így ezt nem értettem, de hogy így a háború az így Ukrajnának a másik felén van, és hogyha ők most a határnál laknak, akkor miért ennyire SOS, hogy nekik, hogy ide költözzenek. És akkor így egyre többet hallottuk ezt, hogy akkor ők most így jönnek, és hogy így tényleg nagy a baj, és hogy ez nem egy olyan, mint a Covid, hogy ha nem tudom, be leszünk zárva otthon, meg nem tudom én, hanem hogy így tényleg emberek halnak meg, akkor így elkezdett ilyen nagyon valóságossá válni az egész, és nem csak egy ilyen idióta TikTok videó, hogy ha lövöldeznek, meg nem tudom én. Mert emlékszem, akkor eleinte így mindenki így ezzel poénkodott, hogy jaj, nem tudom, ilyen... Szóval a generációnak van egy nagyon fura humorérzéke az ilyen túl komoly témákkal kapcsolatban, és mindenki csak ezzel poénkodott TikTokon, hogy nem tudom én, mennek majd így lövöldözni, és akkor végre nem gép előtt kell meg, hogy akkor ez most ilyen IRL, meg nem tudom én. És akkor elkezdett egész ilyen nagyon valóságosá válni. Egy napi szintű stresszt jelent az, hogy ugye a szüleim még támogatnak, de limitáltan tudnak, és hogy azt a keveset beosztani, akkor, hogyha befizettem a nyári kolit, akkor mennyi marad. Én alapvetően a legtöbbet evésre és kultúrára költök. Én nagyon-nagyon sokat szoktam moziba járni, erre így utolsó fél évben szoktam rá, amikor már nem volt nagyon tárgyam, és csomó budapesti művészmoziban vannak diákkedvezmények, de ugye mégis pénz, illetve az evést is nehéz megoldani, és arra is nemrég döbbentem rá, hogy a pénzköltés az mennyire egy szociális dolog, illetve hogy mennyire behatárolja a szociális státuszodat az, hogy egyáltalán mennyi pénzed van. Erre már az egyetem első évében rájöttem, hogy valakinek a társas pozícióját egy egyetemi környezetben nagyon emeli például, hogyha albérletben lakik, főleg ha egyedül, mert akkor ő tud házi bulikat tartani. És ebben szerintem nagyon sokan nem gondolnak bele, illetve hogyha mondjuk nem dolgozol egyetem mellett, akkor kevésbé tudod finanszírozni a baráti nyaralásokat. Ugye kisgyerekes családoknál már gyakoribb az, hogy belföldre mennek és a Balatonra, vagy akárhova termálfürdőbe, de hogy a mi generációnkban nagy divatja van az ilyen párnapos, 3-4 napos külföldi utazásoknak. Tavaly mi is meg tudtuk oldani a barátnőimmel Rómába, viszont azt is a szüleim fizették, és most már valahogy bennem is van az, hogy én szeretném megkeresni a pénzt. Ugye a személyközpontú pszichológiában ismert ez az én hatékonyság fogalma, és az én hatékonysághoz szerintem nagyon sokat hozzáad, ha az embernek saját keresete van, viszont nagyon nehéz úgy tényleg, hogyha mindenhonnan elutasítanak. Most
elkezdtem bombázni a fővárosi pszichológiai rendelőket, azokat is, akik nem hirdetnek, hogy van-e éppen nyitott pozíció, emellett beadtam kávézókba is, illetve olyan munkákra, amik inkább közösségszervezést igényelnek. Ezek mellett azt is gondolom, mivel most már nincs kilátásban fesztivál a nyáron, és most már másfél hónapig tulajdonképpen csak a saját kutatásomnak az előkészítésével, meg az egyik barátnőmmel egy ilyen szerelemprojekt előkészítésével kell foglalkoznom. Most tudok akár több időt arra is szánni, hogy elvállaljak olyan önkéntességeket, amik utána jól néznek ki egy önéletrajzban. Olyan barátaim is vannak, akik váltani szeretnének, és nagyon nehezen találnak másik munkát. Nagyon gyakran visszatérő témák az indoklás nélküli elutasítások, illetve az, hogy mondjuk csak olcsón kellene valaki fizetésemelés nélkül, és ezeket annyira nem találom jó gyakorlatoknak, és én tudok empatizálni azzal, hogy most nehéz helyzet van a munkaerőpiacon, de közben ott van az is, hogy mi is enni szeretnénk valamiből, és szeretnénk egy teljes életet élni, és itt egyáltalán nem luxusjachtozásra gondolok, de én azt érzem, hogy hozzá tud adni az ember életéhez, ha esetleg meg tud enni egy finomabb kaját, el tud menni egy néhány napos utazásra, el tud menni színházba. Én egyébként azért kezdtem el nagyon-nagyon sokat moziba járni ebben a fél évben, hogy valahogy megküzdjek azokkal a problémákkal, amik engem érintettek. Neurodivergenciával élőként mész bele ezekbe a nagy kérdésekbe. Erről van kedved kicsit mesélni, hogy ez mit jelent neked? Ellentétes megélések is lehetnek ugyanabban a személyben ezzel kapcsolatban. Mert az a helyzet, hogy a neurodivergens személyeknek talán még erősebb az a stressz, amit a bizonytalanság okoz. Gondolok itt anyagi, időbeli vagy mentális bizonytalanságra. Én nem vagyok az a típus, aki egyáltalán nem kezeli jól a változást. A túl hirtelen változás az nyilvánvalóan engem is megvisel. Ősszel például történt egy ilyen, amikor kim voltam Erasmuson, akkor egy heti 10 órában dolgoztam home office-ból egy kommunikációs ügynökségnél, ahonnan a szülinapomon rúgtak ki, ami nem az én hibám volt, hanem azt az EU-s kampányt tették holdonra, amiből engem tudtak fizetni. És úgy volt, hogy januárban visszamehetek hozzájuk, de ez nem történt meg, és most írtam nekik, de mint kiderült, megszűnt az egész ügynökség is, mert eltűntek az ügyfelek. Emlékszel, hogy milyen érzés volt, amikor ez történt? Milyen volt ez a bizonytalanság megélése? Nagyon rossz érzés volt, tehát hogy csak megnyitom az e-mailt a saját szülinapomon, és akkor meglátok egy ilyen tárgyat az ügynökség vezetőjétől az e-mailben, hogy változás, és a minap visszanéztem ezt az e-mailt, és ki voltam elve félkövérem benne, hogy ideiglenesen kell elbúcsúznunk egymástól, de sajnos ez nem ideiglenes volt, pedig tényleg nagyon szerettem csinálni azt a munkát. Azt gondolom, egyébként az előző kérdésedre visszatérve, hogy mit lehet tenni, hogy ahogy a munka-magánélet egyensúlyra, úgy a munkakeresés magánélet egyensúlyra is hajlamosak vagyunk nem odafigyelni. Én egyébként lehet, hogy azt is elrontottam abban az állásinterjúban, hogy megemlítettem, hogy nem kell számomra bérletet fizetniük, mert ugye a neurodivergencia miatt kapok rá bizonyos kedvezményt, és elgondolkoztam utólag, hogy mi van, hogyha ezért nem vettek fel. Illetve még azon is gondolkoztam, hogy mi van, ha azért nem vettek fel, mert látszik rajtam, hogy félig roma származású vagyok. Talán a picit negatívabb történet az, amire már egyszer utaltam ebben az interjúban, hogy egy recepciós pozícióra mentem interjúzni, és nagyon jó hangulatban telt az egész állásinterjú, és a végén nem is azt mondták, hogy majd visszajelzünk, hanem azt, hogy konkrétan küldjem el az adószámomat, meg az összes belépési adatot. És én ezt el is küldtem másnap, mert így másnapra kérték, aztán este pont, mikor egy rendezvényen voltam, egy slam poetry estre mentem el egy barátnőmet megnézni, akkor
jött az e-mail, hogy ma volt egy vezetőségi értekezlet, ahol az a döntés született, hogy nem veszünk fel új munkaerőt, és én akkor a rendezvény közepén nagyon durván elsírtam magam, és bevallom őszintén, hogy írtam is nekik egy e-mailt, ami hát nem számonkérő volt, de hogy visszajeleztem nekik, hogy én ezt nem tartom teljesen korrektnek, amire nyilvánvalóan nem válaszoltak, de én akkor nagyon durván dühös voltam, és ez a dű, ez napokig elborította az agyamat, és azt éreztem, hogy mert már ott volt a markomban az egész, hogy milyen könnyen megoldódik, mert pont az áróvizsga napján volt ez az interjú, és akkor jaj, de jó, kijöttem az egyetemről, hát egyből lesz munkám, igen, ahogy azt Móriczka elképzeli, és ez nekem nagyon-nagyon nehéz volt. Amikor sikeresen kihozom magam a szorongásból, az most tudom, hogy pozitív történetet kértél, de az a helyzet, hogy ezek ideig, óráig tartanak, amikor kihozom magam a szorongásból, de talán az volt így ebben egy áttörés, amikor eldöntöttem, hogy én felhagyok azzal a mentalitással, hogy nem küldök önéletrajzot, mert félek az elutasítástól, hanem direkt elküldtem nagyon sok pszichológiai rendelőnek az önéletrajzomat. Nyilván ugye mindenki azt írta vissza, hogy nincs nyitott pozíciónk, vagy nem is válaszolt, de a válasz e-mailbe 2 rendelő is beleírta, hogy eltesszük az önéletrajzát, és amin megüresedik a pozíciónk, keresni fogjuk.